Sziasztok, Hambalkó Rita vagyok, a Prezinél dolgozom. A titulusom az Recruitment Manager. Ez azt jelenti, hogy én vezetem azt a csapatot, akik megkeresik és kiválasztják a megfelelő szakembereket a különböző pozíciókra. Arról fogok most beszélni, hogy hogyan találjuk meg a megfelelő embereket a megfelelő munkakörre. Ennek a folyamatnak a legelső lépése az, hogy pontosan próbáljuk meg összeszedni, hogy mik azok a feladatok, amiket ennek az embernek majd el kell végeznie. Hogyha ez megvan, utána meg tudjuk nézni, hogy oké, milyen tapasztalatok, milyen szaktudás szükséges ahhoz, hogy ezt a munkát el tudja valaki végezni. Ez a kettő dolog megvan, utána kezdhetünk el gondolkodni azon, hogy hogyan találjuk meg ezt az embert. Nálunk a Prezinél különböző féleképpen teszteljük a szakembereknek a tudását. Például, hogyha mondjuk egy szoftverfejlesztőt szeretnénk felvenni, akkor minden esetben neki kell egy programozási tesztet készítenie. Ezt követően vannak személyes interjúk, amiken részt vesz, a folyamatnak pedig a lezáró lépése az egy próbanap. Nagyon fontos, hogy a szakembert különböző élethelyzetekben tudjuk megnézni, és minél több impressziót kapjunk róla, hiszen ez tudja leginkább modellezni azt, hogy ő majd hogyan fog dolgozni velünk a mindennapokban. Nem szeretem használni a kiválasztás kifejezést, mert ez nagyon arra utal, hogy én vagyok egy bizottság, többet magammal, és én válogatok az emberek között. Ez gyakorlatilag úgy működik, hogy a pályázó szakember is válogat a különböző álláslehetőségek és a munkáltatók között. Tehát ahhoz, hogy ez egy ilyen sikeres történet legyen, meg kell nézni, hogy én, mint cég, hogyan tudok segíteni a pályázó szakembernek abban, hogy ő több legyen, tudjon fejlődni az adott szakterületen. Ő ez alapján fog választani. A pályázó szakembernek is meg kell adni a lehetőséget, hogy eldönthesse, hogy melyik az a cég, melyik az a feladatkör, ami segíti őt abban, hogy elérje a céljait. Ezért ez az egész kiválasztás szó, ez általam nem annyira szívesen használt. Én azt szeretem, hogyha így a két fél az gyakorlatilag így folyamatos párbeszédben van, és hogyha a beszélgetés végére eljutunk odáig, hogy mi mind a ketten ugyanazt szeretnénk, akkor valószínű sikeresek leszünk ebben az együttműködésben. Mi motiválja a leendő munkatársunkat? Ez nagyon fontos kérdés. Sokan azt gondolnák, hogy kizárólag a pénz az, ami motiválja az embereket. Rengeteg tanulmány foglalkozik egyébként ezzel a témakörrel, ez nem igaz. A pénz az egy olyan dolog, amihez nagyon könnyű hozzászokni. Hónapról hónapra megérkezik a számládra, ugyanaz az összeg, megvannak ugyanazok a kiadásaid is. Az emberek ezért nem kelnek fel reggel. Az emberek feladat miatt kelnek fel. Azért kelnek fel, mert tudják, hogy valami nagyon érdekesen fognak dolgozni, aznap is nagyon jó szakemberekkel fognak dolgozni, új ötleteket fognak kitalálni. Ez az igazándiból, ami motiválja az embereket, és azt gondolom, hogyha valaki elindít egy vállalkozást, neki valószínűleg egy nagyon érdekes feladatot kell ajánlani a leendő munkatársaknak, ezért fognak hozzá csatlakozni, mint ahogy annó a Prezihez is azért kezdtek el csatlakozni az emberek, mert láttak benne valamit, hogy valami jót fogunk itt csinálni, tudunk hatni más emberek gondolkodására ezzel a termékkel, és nem azért csatlakoztak, mert nem tudom hány nulla volt így a fizetésünknek a végén, nem is volt nulla. Tehát így nagyon sokan ugye így azért dolgoztak, mert egy élményt akartak szerezni maguknak, illetve másoknak. Amikor egy munkatársat keresünk, és ugye a szoftverfejlesztő példájáról beszéltem, van egy technikai teszt, van személyes beszélgetés, és van maga a próbanap. Ketté kell osztani ezt a dolgot. Ha megnéztük, hogy valakinek megvan a megfelelő szakmai háttere és a szakmai tudása a munkához, az 50%. A másik nagyon fontos rész, hogy ő hasonló értékeket van le, mint azok az emberek, akik itt dolgoznak már a cégnél. Hasonlóan élik-e az életüket, hasonló dolgok inspirálják őket. Nagyon fontos, hogy ezek az emberek tudnak-e később majd együtt gondolkodni, együtt tölteni 8-10 órát egy nap. Erre a legjobb módszer nyilván a személyes beszélgetés, illetve a próbanap, amikor 8 órán keresztül ott ül mellettem a leendő kollégám, és meg tudom őt élni mindenféle helyzetben. Ezért mondtam korábban azt, hogy igyekszünk minél inkább olyan szituációt vagy helyzetet létrehozni,
ami nagyon közel áll a valós helyzethez, hiszen majd, hogyha itt fog dolgozni a leendő kolléga, akkor valószínűleg ugyanezeket a viselkedés mintákat fogja hozni. Ez nagy segítség egyébként számára is, hogy el tudja dönteni, hogy mi vagyunk-e az a cég, ahol dolgozni szeretne, hiszen látja gyakorlatilag akció közben a leendő munkatársait. A próbanap egy nagyon-nagyon hasznos intézmény. Amikor felvételiztem a Prezihez, akkor még több próbanapot kellett itt töltenem, és gyakorlatilag az élmény az olyan volt, mintha már itt dolgoztam volna. Persze nagyon izgultam, úristen, itt egy csomó ismeretlen ember van, MacBookkal kell dolgoznom, előtte még soha nem dolgoztam MacBookkal, tehát volt benne azért egy ilyen stresszfaktor, viszont ez kb. Fél nap alatt elmúlt, mert utána így bele tudtam simulni a környezetbe, ugyanazt a munkát kellett csinálnom, mint amit amúgy is szoktam csinálni, tehát emberek kiválasztásával kellett foglalkoznom, és az 5. napra úgy éreztem, hogy én már világéletemben itt dolgoztam, és amikor felvettek, akkor nem volt már ilyen érzésem, hogy úristen, akkor milyen ez a cég, meg kell ismernem mindenkit, olyan volt, mint hogyha hazajöttem volna. Nagyon jó tapasztalat volt arra, hogy megnéztem, hogy kik a munkatársaim, hol fogok ülni, hol lesz az asztalom, hogy telik egy nap így ezen a helyen, ez nekem tetszik-e. Mert a legtöbb esetben jártam én is olyan interjúkon, ahol a recepció mellett volt egy interjúszoba, tovább nem lehetett menni, és így fogalmam sem volt, hogy kikkel fogok együtt dolgozni, milyen helyen fog ülni, hol lesz az ablak, nekem ez így tetszik. Tehát így zsákban macskát árultak gyakorlatilag ezek a cégek. A másik nagyon érdekes történet, amit szívesen elmondok itt, volt egy fejlesztő kolléga, leendő kolléga, aki Németországból tervezte, hogy ide költözik. Azt gondolom egyébként, hogy a külföldi emberek esetében végképp nagyon hasznos ez, hogy ők itt tudnak lenni pár napot, nem csak a munkahelyet ismerik meg, de az országot is, ahova egyébként szeretnének elköltözni. És hát ő beült ide a nagy Open Office-ba, a közös térbe a fejlesztőkkel, és hát a második nap reggelin odajött hozzám, és mondta, hogy hát ő rájött, hogy így nem tud együtt dolgozni 40 másik emberrel egy ilyen csodálatos nagy Open Office-ban, mint amit nálunk van, mert hát neki otthon Németországban van egy külön kis szobája, ő szereti magára zárni az ajtót, neki fontos így, hogy meglegyen a privát szférája. Nagyon megköszönte ezt az élményt nekünk, és így jóban maradtunk, de mondta, hogy akkor ő most így hazamenne. Tehát ez egy nagyon jó példa arra, hogy nem kértünk meg valakit, hogy költözzön ide az egész családjával, elkezd itt dolgozni, és mondjuk 1-2 hét után ugyanezzel a dologgal előáll, hogy hát ő nem érzi magát itt jól. Tehát nagyon fontos, hogy mind a két fél ki tudja próbálni, hogy neki ez így hosszú távon fog-e működni. Milyen jó tanácsot tudok nektek adni azzal kapcsolatban, hogy hogyan választatok ki a megfelelő szakembert? Rengeteget tudnék adni, de szerintem a legfontosabb az az, hogyha leültök valakivel beszélgetni, akkor figyeljetek arra az emberre, aki veletek szemben van, és próbáljátok meg belehelyezni magatokat az ő helyébe. Vajon ő miért ül itt? Ő milyen tapasztalatokat szeretne szerezni? Neki mi a fontos? És hogyha megvan ez a nézőpontváltás, szerintem akkor tudtok a leginkább mélyre fúrni, és megtudni róla egy csomó mindent, ami fontos ahhoz, hogy meg tudjátok nézni, hogy én tudom ezt neki ajánlani, fog működni ez a dolog közöttünk hosszú távon.